Itt vagyok, nyugodtan menjél. Itt vagyok, menjél nyugodtan. Ide, nézd ide a lábad. Itt kapaszkodj. Ezzel a kezeddel. Úgy? Itt, húzd föl magad. Ott kapaszkodj meg. Ott. Itt. Oda. Menjél nyugodtan. Te ezt a kezed ide. Úgy. Ez. Úgy. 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 Ügyesen. Ügyes vagy. Menjél csak nyugodtan. Itt vagyok, semmi baj nem lesz. Mennyi idős? 4 éves. Múlt februárban. Tedd oda a lábad. Ahol térdelsz, oda tedd a lábad. Oda. Akkor oda. Tedd fel a lábad. Kapaszkodj meg ott és tedd fel a lábad. Fogd meg azt a sárgát. Úgy? Fogd meg a két kezeddel. Úgy. Ügyes vagy. Ne annyira ott. Húzd fel magad a kezedet. Egyet hozzá nekem is, légy szíves. Dehogy is nem. Az a kicsiket. Na? Hát... Menj! Van certifikét. Elrúgom magas neki, nem? Tessék! Elég volt? Hölgyel menjünk? Hölgyel menjünk, ha visszajössz? Lejössz? Le. Fogd meg a kötelet, úgy, ahogy fogod, jó? Kapaszkodjál oda! Fogd a kötelet! Gyere, maga, gyere! Olyan könnyű előbb akkor lejön. Gyere, Dála, gyere! Fordulj meg, mert bevered a buksidat. Ezért valahol a trambulió túrához művel repülőkre háló meg. Jó, Párcsi, nem megy. Letéged a csatolva ilyen össze, jó? Jól van? Na. És szépen mindig van megkapaszkodó, és akkor kell.